Mai témánk az önbüntetés. Sziasztok! Sziasztok! Önbüntetés egyenlő áldozat? Lehet az is, de azt hiszem, hogy sokkal mélyebb és sokkal szerteágazóbb ez hát, a téma. hogy miért, nem? Miért? Miért? Miért büntetjük önmagunkat? Igen. Ugye már vegyük azt, hogy benne vagy egy élethelyzetben, ami számodra kellemetlen, és akkor ugye akkor vagy áldozat, hogyha másokat hibáztatod érte. De akkor ugye te még egy áldozati szerepben vagy, akkor nem vagy önbüntetésben. Amikor felismered, hogy ezt, hogy te, ugye amikor föl szokták ismerni emberek, hogy mindig ugyanolyan párkapcsolatot vonzanak, akkor ez így az ember elgondolkodik, és akkor jó, akkor rájön arra, hogy jó, akkor nem minden csávó, vagy nem minden csaja a hülye, hanem lehet, hogy akkor én csinálom meg ezeket a dolgokat, most ezt a párkapcsolatba vetítve, és akkor jó, de akkor miért büntetem magam? Így már értem, és igen, és valójában elsőre mit társítunk hozzá, és utána valójában tényleg ez valójában miről szól. Az önbüntetés, hogy benne vagyok egy olyan kapcsolatban, ami valójában nem elégít ki, Például nem jó nekem, nem vagyok benne boldog, feszült vagyok, bármit lehetne egyébként mondani, de benne maradok, mert azt érzem, hogy így benne kell maradnom. Igen. Hogy az ember miért hoz ilyen. És ez nem most hagyjuk a párkapcsolatot, ez tipikusan mondjuk a bőség kapcsán, vagy szülők kapcsán, vagy akármilyen munkahely dolgok kapcsán az ember ráébred, hogy oké, de miért büntetem magam? Miért büntetjük önmagunkat? Hát, ez szerintem a Miért vagyunk itt a Földön című videóban, amit tavaly 2024-ben, 23-ban, 24-ben mondtam el, ez fenn van a YouTube-on, ott így elmesélem ezt a sztorit az emberi, angyali ember kezdetéről, és ott talán magyarázatot adok rá, de most itt röviden elmondva csak annyi, hogy ez az eredendő, a lélekben eredendő, imádni fogjátok azt, hogy félrecsúszás, de nem félrecsúszás, az első ilyen különválás, kettéválás, inkább így mondom. Az volt, hogy valamit elrontottam. Tehát abban a pillanatban, hogy a lélek ezt kimondta magában, és itt még nem volt akkor ember, meg nem volt föld, kimondta magában a lélek, hogy ezt elrontottam, abban a pillanatban megszületett ez az önbüntetés. Mert elrontottam, és akkor egy mag belül a lélekben, és benned, mint az emberi részben is, ott van, hogy elrontottam, tehát ezt érdemlem. És ezért jöhetett létre itt a Földön ez a nagyon sok minden. Ez a sok háború, a sok diktatúra, a sok elnyomás, a sok abuzáló kapcsolat, mert csak ezt érdemlem, mert hogy megérdemlem, mert hogy hibáztam, bűnös vagyok, rossz vagyok. És ugye ezt az eredendően hozza magával az ember ezt a programot, hogy rossz vagyok, hogy bűnös vagyok. Eredendően bűnös. Eredendően, ez igen, és hogy ez tényleg ott van az ebben, nem az, tehát szeretném meg, hogy ez nem az, csak ezt hozza magával. Ez van bélyen belül, ez van benne az emberi lélekben, hogy és akkor innen meg bármit megérdemelsz. És szeretném hangsúlyozni, hogy a Föld ezért jött létre, ezért teremtődött, ezért van itt ez a tapasztalás, hogy a lélek megtalálja önmaga csodáját, önmaga teljességét, és hogy fölismerje általad, pontosan azért, hogy nincs ilyen. De azt játsza el, mint hogyha lenne ilyen, hogy ő hibázott, de ezt csak eljátsza, mint hogyha valamit elrontott volna. Természetesen nem rontott el semmit, csak azt, hogy eljátsza, hogy elrontott, és ebben a pillanatban megteremtette a jót és a rosszat, pontosan azért, hogy felfedezze magában azt a teljességet, ami az a sötét rész is, amit esetleg nem akar magában tudni. Most így félszavakban, hogy mondják ezt? Milyen szavakban beszéltem? Milyen sejtelmesen fogalmaztam, Virágnyelven. Köszönöm szépen. Virágnyelven beszéltem. Kérlek, ne a szavakat értsétek meg, amit az előbb mondtam. De
térjünk vissza az önbüntetésre, az emberben ez az önbüntetés, ez nagyon mélyen ott van mindenkiben, és valamilyen formában mindenkiben ez megnyilvánul. Igen. Eszembe jutott, amilyen érzések jöttek. A félelem. Mitől? A félelem, hogy inkább benne vagyok valamiben, amivel önbüntetem magam, de ez az ismerős, és ez a biztos. Félelem a jövőtől, félelem a bizonytalanságtól, félelem attól, hogy mi fog történni, és ott miket fogok átélni, és akkor ebben rögtön bele is húzom magam abba, hogy lehet, hogy még nem tanultam meg eléggé azt, amit meg kell tanulnom, és hogy még benne kell lennem, mert ha ennek akkor itt vége, akkor a következőben már nem kell annyit tanulnom, és akkor így az önmagunkkal folytatott játszma. Valójában én így idejük adtam ki önbüntetés kapcsán, hogy önmagammal folytatom, mert ez ugyanaz, hogy nem szeretem magamat eléggé. Hát nem eléggé, nem szeretem magam teljesen. Igen, ez a jó. Nem, jól tetted, mert hogy így a teljes. Így a teljes. Hát ez már egy folyamánya volt, amiket most mondtál, hogy félelem attól jövőtől, meg stb. Ez már a következménye annak a nagyon sok mindennek, ami a mélyben ott van, az önbüntetés. De hogy eleve az, amit mondtál, hogy félek elhagyni ezt a helyzetet, legalább ezt ismerem, ez már mondom egy következmény ennek a dolognak. De mélyen belül miért keretkezek, miért teremtek magamnak ilyen helyzetet? Mert csak ezt érdemlem. Ez mindenkiben benne van? Igen, mindenkiben benne van. Valamilyen szinten mindenkiben benne van. Tehát jó, lehet, hogy nyilván valakinek... Tehát nem tudhatjuk, hogy azért, mert valakinek kívülről nagyon klassz élete van, meg stb. Nem tudhatjuk, hogy ő belül hol bünteti magát. Tehát ezt nem tudhatjuk, hogy ugye mindenki a saját poklát hozza létre tulajdonképpen, és a saját gondolatai poklát. Ezt nem tudjuk senkiben, hogy ott mi játszódik. Ezt mindenki magának kell, hogy tudja, hogy ő belül hol érzi ezt, hogy ha valaki azt mondja, hogy ő nem bünteti magát, és azt gondolja, hogy ő nem bünteti magát, akkor lehet, hogy ő akkor ott tart még esetleg, most így fogalmazok, de ezt ne szó szerint értsétek, hogy még ott tart, hogy még másokat hibáztat. Tehát ugye amikor te azt gondolod, hogy te csodálatos, tökéletes vagy, de a világban téged még ott vannak, és mennyi minden ért téged, amitől meg kell gyógyulnod, akkor valójában az, amiből neked ki kell tisztítanod, ki kell gyógyulnod, meg kell hoznod, az volt maga az önbüntetés. Amikor ezt neked magadra raktad, hogy te veled ilyet lehet csinálni. Tehát, hogy az, hogy a gyerekkorodban mit csináltak veled, az önbüntetés. Hogy a párkapcsolatokban mit csináltak veled, az önbüntetés. És lehet, hogy már nem csinálod, úgymond, látszólag, és dolgozol magadon, hogy ez többet ne lehessen, de valójában félsz attól, menekülsz attól a részettől, akinek arra volt szüksége. Igen. És? Nagyon érdekes, így nem teljesen ide kapcsolódik, de hogy azt gondolom, hogy ez is az lehet, hogy volt egy ismerősöm, vagy van egy ismerősöm, akinek nagyon jó gyerekkora volt. És hogy ő tényleg úgy élte meg, és felnőttként is úgy gondol vissza rá, hogy neki így minden oké volt, és bejött egy ember az életébe, aki elkezdte neki megmagyarázni, hogy de figyelj, az nem normális. Ha te felnőttként azt gondolod, hogy jó gyerekkorod volt, akkor azzal dolgozni kell, mert van ott valami a mélyben, amit te elástál, és azt felszínre kell hozni, mert nem lehetett jó gyerekkorod. És elvitte abba az irányba, egyébként milyen érdekes, hogy ki milyen hatással tud lenni a... Jó, ki milyen hatással tud lenni a másikra, hogy elkezdte megnézni, hogy neki valóban jó gyerekkora volt-e, és belement egy teljes önbüntetésbe egyébként, és sokkal nyilvánvalóbban büntette magát, hogy neki nem lehetett jó gyerekkora. És végül mi derült ki? Hogy jó gyerekkora volt. Tehát, hogy így a mai napig ő azzal teljesen jól van. Ez rendben van. Persze. Tehát, hogy nehéz ez, mert különböző tapasztalásokért jövünk ide azonos életekbe, tehát, hogy nem... Tehát amikor te abban a tapasztalásban vagy, hogy fölismered, hogy milyen gyerekkorod volt, és mennyi mindent vettél magadra, akkor valójában abban a tapasztalásban vagy, hogy felismerd ezeket az önbüntető dolgokat. De van, amikor nem az adott életben nem azt akarod megtapasztalni, hanem csak ki akarsz valamit teljesíteni magadba, és a gyerekkorod pont egy ilyen támogató, tápláló, tényleg csodálatos gyerekkor,
ami egy fölépítkezés lesz valamire, amit majd megtapasztalsz, és nem kell mindig szenvedést belegondolni ebbe. Igen, csak milyen érdekes, nem, hogy valahogy így ezzel lehet mit kezdeni. A gyerekkorral? A gyerekkorral, meg ami rossz. De arról mondjuk sosem beszélünk, és ez a sztároknál szokott előjönni, hogy amikor jó dolog történik, akkor abba így, ha hirtelen jön mondjuk egy népszerűség, és azt csinálja, amit szeretne, és úgy minden elindul, és nem tudja megélni azt, hogy neki most jó. És ugye így elindul ilyen nagyon rossz irányba, valahol az is egy önbüntetés, nem? Hogy így a jót, azt ő jónak érzékeli, vagy azt, amit el szeretne érni, azt ő nem tudja megélni, mert hogy valami a gondolatok megint elfedik hogy ezt szabotáljuk az egész. Igen. Hogy amikor jó dolog történik, igen, ezt én is megfigyeltem önmagamon, másokon is, igen, hogy amikor valami jó dolog történik, nem tudjuk csak úgy megengedni, mert hogy biztos van lesz valami, biztos majd mindjárt, tehát, hogy a jót mindig azt tapasztaltuk, hogy mindig elveszítjük a jót, és nem merjük megengedni a jót, mert hogy mindig valami rossz kell, hogy történjen velünk. Ez az önbüntetés, hogy azt gondolja az ember, most más szóval illetem, most az a baj, hogy szavakon lovaglunk, igen, hogy szavakon igen. beszélgetünk, tehát mindenki mást érthet alatt. Tehát amikor azt mondom, hogy mindenkiben van önbüntetés, az annyira sokféleképpen jelenhet meg. Például így, hogy egyszerűen nem is hiszed el, hogy neked jó lehet. Ez is egy önbüntetés fajta. Igen. Amikor nem engeded meg, hogy szeretve legyél csak úgy, amikor nem engeded meg, hogy csak úgy nyíltan szeres. Annyiféle ezer és ezer árnyalata van ennek az önbüntetésnek, és én egy szóval illetem azt a rengeteg sok tapasztalást. Úgyhogy ezt nyilván magadban keresd meg azt a dolgot, hogy te hol szabotálod magad, hogy úgy tetszik, és a mélyén mindig ott van nyilván, hogy nem szereted magad. Nem fogadod el magad teljesen úgy, ahogy vagy. És a teljes elfogadás alatt azt hittem, hogy azokat a sötét részeket, amiket mindenki meg akar gyógyítani, azok elfogadásáról beszélünk, nem a meggyógyításáról. Az önmagam szabotálása egyébként én ezzel a szóval is sokszor találkoztam, így a spirituális, amikor elkezd valaki ezzel foglalkozni, akkor ez így megjelenik egyébként, hogy önmagunk gátja vagyunk, vagy önmagunk akadályozzuk azt meg, hogy jól legyünk, hogy mondjuk boldogok legyünk, hogy megtapasztaljuk azt, hogy most én egy jó élethelyzetben vagyok. Kinek mi a jó élethelyzet? Igen. Tehát, hogy ez bárkinek. És hogy jó vagy rossz, tehát, hogy olyanban, amiben mondjuk szívesen van, akkor inkább így fogalmazok. És hogy az önmagam szabotálása, az elején egyébként nagyon korán találkoztam, és utána bennem ez ilyen nagyon sokszor okozott problémát, meg kérdéseket, és hogy utána ezt néztem, most önmagamat szabotálom, most és akkor elmentem ebbe az irányba, hogy akkor most ez miért van. Tök jó. Igen, de ezek is gondolatok, mert utána meg már bele tudunk ebbe veszni. Igen. Hát megint oda jutunk, hogy fogadd el a jelent, ugye ez egy másik videó volt. Igen. Önbüntetés, most ezen filozofáltam, az önbüntetés. Ja. Mit tudsz ezzel kezdeni? Ugye gondolom azért kérdezt, ez is azt hiszem egy kérdésből fakadt, egy kommentből, úgyhogy ezért szeretem nagyon mindig a kommenteltek. Mindegyik kommentet nagyon szeretem. Hogy nyilván az ember miért meg akarja érteni, hogy miért. De most én hiába mondtam el a választ, hogy oké, azért, mert az a lélekben eredendő benne van, teljesen mindegy, hogy mivel magyarázzuk, hogy akkor is ott van az önbüntetés. Van ilyen is ilyen formában. De hogy tudod abba hagyni? És nyilván ezért kérdezik az emberek, oké, hogy tudom abba hagyni az önbüntetést? Tehát úgy, hogy elfogadod azt a részedet, amit ki akarsz magadból rakni. És az emberek a sötét részeiket ki akarják magukból rakni. És amíg úgy érzed, hogy van benned valami, amit neked onnan el kell távolítani, addig te bünteted magad. Tehát ezért vagyok a spirituális gyógyítások ellen, látszólag, de nem a gyógyítások ellen vagyok, hanem az a mozzanat, amikor te benned van egy rész, ami azt mondod, hogy ezt ott nem szeretem úgy magamban, ahogy van, és meg akarom gyógyítani, hogy ne legyen úgy, ahogy van bennem. Ez az önbüntetés. Tehát a gyógyítás, ami nagyon csodálatos, meg az önismeret egy csodálatos, pozitív és aranyos útnak tűnik, mert aranyba ötvözött útnak tűnik, az valójában egy nagyon mély önbüntetés.
nem szeretet, nem elfogadásból fakad. És ez a folyamatos büntetem magam, hogy már megint nem voltam jó, és a nagyon sok gyógyítás és spirituális önmunka, akik ezt nagyon sok évek óta csinálják, akkor valójában ez egy folyamatosan mindig látsz magadban valamit, amit mindig ki kell magadból szedni, tehát mindig bünteted magad, hogy te még mindig nem vagy jó. És ezt a végtelenség lehet csinálni. Tehát ez az önszeretet az ellentéte, hogy elfogadod magadat olyannak, amilyen vagy, és nem akarod magad megváltoztatni. Hát amíg meg akarod magadat változtatni, addig bünteted magad, hiszen rossz vagy. És amíg rossz voltál, addig megérdemled, hogy valamit csináljanak veled. Addig megérdemled azt, hogy ne kapd meg ezt, meg azt önmagadtól, hogy ne érezd magad boldognak, bőségben, stb. Hát így ennyi. Én csak így próbálom, így magamba azt vizsgáltam, hogy vajon az életemnek hány területén van ilyen. És ilyen elképesztő. Hát itt nem a területekről. Hát igen, hanem mi minden van, igen. hogy... Az emberek nem, szerintem ott például azt nem engedik meg maguknak, hogy így boldog párkapcsolatban éljenek. Tehát, hogy így nem mernek nemet mondani azokra a dolgokra, amik történnek velük, mert akkor csomó minden félelem van. Tehát inkább hagyják, hogy büntessék magukat a párjuk által, ott például nem mernek általában nemet mondani, meg egyedül maradni inkább. Sokan persze igen. De hogy az is belemegy egy önbüntetésbe, hogy én nem érdemlem meg, hogy boldog legyek. Szóval, hogy például a párkapcsolat, a férfinő kapcsolódás kapcsán merül ez föl, a pénz kapcsán bukkan ez elő, hogy nem engedem meg magamat, hogy jól érzem magam. Tudod, mi jutott még eszembe, és ez egy teljesen más megközelítése, hogy amikor mondjuk egy házaspár elválik, akkor általában a gyerek az, aki elkezdi önmagát hibáztatni, és önbüntetni. Milyen érdekes, hogy már ott is megjelenik, persze. Nem? És hogy az van, hogy biztos ő csinált valamit rosszul. Igen, de ez miért bukkan föl egy gyerekben? Tehát, igen, hogy ez igen, miért? Igen. Mert eredendően az van minden emberi lélekben, hogy elrontottam. És mondom, ez az erféle formában nyilvánul meg, vagy milliárdféle formában nyilvánul meg, de hogy ez van a mélyén mindennek. Igen. Tehát is az nem tanult minta. Vagy most egy 5 éves gyerek, hogy kezdi el magát hibáztatni, hogy miatta váltak el a szülei. Igen. Miért kérdezi meg azt, hogy miattam? Miért hozza ezt magával? Hú, de érdekes ez egyébként. De hogy a kérdezőben mi lehetett, gondolom, hogy szeretne nyilván, amit mondtam is az imént, hogy megszabadulni az önbüntetéstől, és ahogy ezt már mindegy elmondtam, most elmondom újra egy más szóval, hogy az önbüntetéstől való megszabadulás az az, hogy elfogadod magad úgy, ahogy vagy. És nem akarod magad megváltoztatni, meggyógyítani. Nem akarsz dolgozni magadon. Mert maga az elfogadás, a megengedés, amikor megengeded magad, akkor az valami csodálatos dolgot fog hozni, amit azt hiszed, hogy csak akkor tudsz elérni majd, hogyha meggyógyítod magad. De ez pont fordítva sül el. Szóval ne büntessétek magatokat. Vagy hát ez is a szabadságában áll a léleknek, hogy még magát is büntetheti, és azt játszhatja, hogy bünteti saját magát. Mert ez is egy tapasztalás. Hát írjatok kommenteket, gondolatokat, hogy kiben vajon mi jelent meg, és hogy mit érzett. Látom, Nóriban beindultam. Igen, bennem nagyon-nagyon sok minden, úgyhogy azért nem tudtam most itt igen, mondani. Látom, de ez tök rendben van, remélem, hogy bennetek is. Ja. Sziasztok! Sziasztok!